da ste se udeležili današnje okrogle mize v okviru projekta No Border Words. Okrogla miza pa se imenuje umetna inteligenca v založništvu uradno, drugače pa je lahko razširimo na umetnost, literaturo, poezijo. Naj povem v začetku, da je v Sloveniji na vseh literarnih festivalih letos bila tema umetna inteligenca. Namreč pri tem se mi nismo izkazali kot neoriginalni, saj smo program pisali že pred letom dni. Bi pa mogoče za izhodišče najprej predstavil, začeli bomo kar na moji desni, naša spoštovana prevajalka Gabriela Gal, brez katere našega projekta ne bi bilo. Gospod Andraž Der iz Budimpešte, nekaj režiser, ima pesnik tudi. Pesnik je gospod Milan Jazbec, diplomat, pisec strokovnih tekstov v diplomaciji, pesnik, pisatelj. Prej se nisem predstavil, moj ime je Dušan Hedl, urednik pri založbi Kulturni center Maribor, če gremo po vrsti. Moja najboljša prijateljica danes Sara Špelec, pesnica, doktorica humanističnih znanosti, umetne inteligence. Mi je napisala doktorat. Tako. Borut Gombač, eden naših najpriznanejših avtorjev, na katerega smo najbolj ponosni, na vse smo ponosni, pri naši založbi, pesnik, pisatelj Gregor Lozar, urednik pri naši založbi. In pa seveda posebno čast mi je predstaviti gospoda Petra Sulja, s katerim letos sodelujeva kot organizatorja pri projektu No Border Words. Peter Sulj ima ogromno referenc, najboljša med njimi pa mi je, da je sodeloval pri skupini Omega, kar je meni osebno. Szeretettel köszöntjük ismét Önöket most a kerekasztal beszélgetés kezdetekor. A kerekasztal beszélgetésnek a témája a mesterséges intelligencia a könyvkiadás terén, de ezt ki tudjuk bővíteni az irodalommal is. Érdekes dolog az, hogy az idei szlovéniai irodalmi fesztiválokon a mesterséges intelligencia szinte mindig téma volt, vagy a központi téma, vagy mindig témaként jelent meg. Mi persze ezt nem tudhattuk egy évvel ezelőtt, hogy ez így lesz, mivel már egy évvel ezelőtt össze kellett állítanunk a projektnek a tervét. Úgyhogy most bemutatnám a kerekasztal beszélgetés résztvevőit. Én Gál Gabriela vagyok, fordító és műfordító, Szlovéniában élek. Mellettem ül Dér András, rendező, tőle költő és még sok minden, amit talán én nem is tudok, de megnézzük a filmjét, és elhangzanak a verse is, legalábbis egy néhány közülük. A mellette ül Milan Jazbec úr, diplomata, író és költő, aztán Dušan Hedl, aki a projektnek a fő hordozója és a kulturális központnak, a Maribori Kulturális Központnak a szerkesztője és igazgatója. Mellette ül Sara Špelec asszony, aki a humanisztikai tudományok doktora, Borut Gombač költő, akire Dušan Hedl és a Kulturális Központ külön büszke, az idén ismét egy nagy díjban, irodalmi díjban részesült. Aztán Gregor Lozár, aki a Kulturális Központnak az irodalmi szerkesztője, és külön megtiszteltetés Péter
Dusan számára, hogy itt köszönhet téged. Te vagy a társ szervezője, ugye, és kivitelezője ennek a projektnek. A rengeteg referenciáit között ő neki legközelebb hozzá, illetve legjobban a legkedvesebb, vagy hogy mondjam, az, hogy az Omegának a tagja vagy. Úgyhogy. Hvala. Najprej bi mogoče opozoril sodelujoče, da bomo morali biti dokaj ekspeditivni. Mogoče bi vsakdo povedal vsaj svoje stališče do problematike, ki jo bomo obravnavali v zvezi z umetno inteligenco in umetnostjo, založništvo, literaturo, poezijo. Saj program mora teči potem naprej, o pol treh imamo že napovedano film od Andraža Dera. Mogoče bi samo za uvod tole, kot mogoče začetna provokacija. Kot se malce spremljamo letošnje razprave o umetni inteligenci na dosedanjih literarnih festivalih, so se vsi dobesedno zgražali, vsaj iz umetniške, recimo temu, distance, perspektive. In smo malo zasledili vsaj tolerantnih ali pa pozitivnih, pa nikakor izjav na umetno inteligenco v povezavi oziroma v uporabi v umetnosti, še posebej v poeziji ali pa literaturi. Edina, mogoče drugačna misel je bila, smo lahko prebrali v intervjuju v Večeru, drugačno misel pesnika in pisatelja Ferija Lainška, ki ponavadi je vedno malce pred časom in se je izrazil dokaj pozitivno o uporabi umetne inteligence pri pisanju, čeprav tudi on ni direktno. Moje mnenje je tudi, da je to orodje še zelo nesprejetno, še zaenkrat zelo nerazvito, vsaj nisem bil na plačljivih zaenkrat, še delno je uporabno pri prevodih, delno, medtem ko pri pisanju zgodbe ali pa česa takega literature, poezije, pa se mi zdi neuporabno, razen da moraš vložiti toliko energije, bi moral vložiti več energije, kot pa da bi sam tekst napisal. Torej, to, potem pa bi predal kar, da podam mnenje prvi sodelujoči gospod Andraž Der, in potem most mindenkit arra kér Dusan, hogy fejtse ki a véleményét a mesterséges intelligenciáról, hogy mit gondol személyesen, meg a rövidségre is kérte önöket, mert már 2:30 folytatni kell a programunkat a filmek tekintésével. Na, ahogy ő most követte ezeket az eseményeket a mesterséges intelligencia említésével, vagy mint témakör földolgozásával, fesztiválokon, rendezvényeken, ő azt észlelte, hogy nem volt pozitív vélemény, illetve inkább negatív volt a hozzáállás, ami az irodalmat, a költészetet illeti, a művészetet. Talán egyetlen egy olyan véleményt talált, a Feri Lainšek író, aki Muraszombatban él, hozzáteszem, véleménye volt eltérő ettől a hozzáállástól, aki azt vallta, hogy a mesterséges intelligencia felhasználható dolog írás közben, és ez egy pozitív dolog számára. Dusan azt mondta még, hogy ő úgy érzi, hogy a mesterséges intelligencia még nincs eléggé kifejlesztve, hogy még mindenhol nem lehet egyformán jól használni, a fordításoknál sem, például az irodalom fordításában sem használandó teljes mértékben, csak részben, és egészen más persze a helyzet, hogyha te egy irodalmi jellegű írást, prózát vagy verset akarsz megírni,
ennek a segítségével sem talán a legjobb megoldás. Most viszont az ön véleményét kéri. Fogom magam rövidre. Pillanatilag én tartózkodnék véleményt nyilvánítani a mesterséges intelligenciáról, mert én nem használom. Egyelőre úgy vagyok vele, hogy inkább azt mondom, hogy távol akarok tőle tartani magam, sem mint közel engedni. Viszont itt van egy barátom, neki kéne itt ülnie, a John Togaj filmrendező, és róla szeretnék képeket mutatni, vagy tőle gyártott képeket mutatni, meg tőle felolvasni néhány gondolatot. Skratka, ja se bom držal Dušanovih napotkov in bom kratek. Skratka, sam bi se vzdržal glede izjavljanja o umetni inteligenciji. Jaz osebno je ne uporabljam in bi rad ohranil neko distanco do nje. Imam pa prijatelja, to je John Togaj, ki bi ga danes rad predstavil, kogar slike bi vam rad v bistvu predstavil, ki so nastale z umetno inteligenco in ki bi moral danes tu sedeti, ampak žal ni mogel priti. Most van egy kiállítás a Veszprémben ezekből a képekből. V Veszprému razstavlja te slike, oziroma nekaj teh slik. Ugye betáplált különféle adatokat, és közölt a mesterséges intelligenciával bizonyos paramétereket, és azok generálták az ő szöveg instrukciói alapján generáltak képet. Skratka, on je vnesel seveda določene parametre, določen tekst in je potem umetna inteligencija na tej osnovi generirala oziroma ustvarila te slike. A kiállítás címe Rettentő gondolatok boltja. Naslov razstave je Trgovina strašnih misli. Azt mondja John, aki egyébként egy filmrendező osztályban jártam vele. On je bil moj sošolec na režiji namreč. Egyébként költő is. On je tudi pesnik. És tanít a Babelsbergi filmes egyetemen. In v Babelsbergu predava na filmski akademiji. Például ezen a képen jól láthatjuk azt, hogy milyen tökéletlen is a kép egy picit. Prosim, če se vrnemo na prejšnjo sliko, kjer se lepo vidi, kako nepopolna je. És azt mondja John Togaj, hogy ez az igazság azáltal, hogy betör a művészet területeire, a művészet legveszélyesebb ellenségévé vált. Na most ezt Baudelaire írta a fotográfiára. Skratka, on pravi, da ta industrija je z invazijo na področju umetnosti postala njen najnevarnejši sovražnik. Namreč to je napisal Baudelaire o fotografiji. Azért állítottam meg ezt, hogy ez egy nagyon korai képe Johnnak, amit készített, és láthatjuk azt, hogy mennyire pontatlan még, hiszen ez a villamos, ez hova érkezik? A sín, az beleütközik a megálló, várakozó oszlopába. Tu še vidimo, kako nepopolna je ta umetna inteligenca. Če pogledamo tramvaj, kam se bo tramvaj se bo zaletel v bistvu v to postajo, ne? V te stebre od postaje. Ja, lahko pa je to končna postaja. Gledajte, te zavedamo, Maška. Ennek a hetes... To je zelo pesniško povedano. Pesniško. Ja, za ta tramvaj je to, ja, sigurno. Jelen esetben, igen. Aztán Virginia Woolf pedig a filmről írt a következőképpen a maga korában. A mozi hatalmas mohósággal csapott le áldozatára, és jelenleg nagyrészt szerencsétlen áldozatának testéből él. De az eredmények katasztrofálisak mindkettőre nézve. Virginia Woolf je v filmu povedala naslednje.
Kinematografija je plenila svojo žrtev z ogromnim pohlepom in zdaj v veliki meri živi od telesa svoje nesrečne žrtve. Toda rezultati so katastrofálni za oba. Hát ahogyan a Dusan is mondta, hogy egyre gyakrabban tapasztalatjuk, hogy milyen heves ellenérzés vált ki sokakban ez az új technológia megjelenése. Torej, to priča tudi o tem, o čemer je govoril Dušan, da ta pojavnost te nove tehnologije v marsikom vzbuja različne nasprotujoča si, ne vem, mnenja, občutke in stališča. Nagyon sokan az emberiség halálát vizionálják a mesterséges intelligencia megjelenésével. Mnogi z pojavnostjo umetne inteligencije v bistvu vidijo smrt človeštva. John azt mondja, hogy igazuk van-e vagy sem, nem tudom. Engem, aki sokat foglalkozom kép- és szövegalkotással, érdekelnek az új technológia lehetőségei és perspektívái. Ez melyik részéből volt? Aha. Skratka, John pravi, mene, ki se veliko ukvarjam z ustvarjanjem slik in besedil, zanimajo možnosti in perspektíve nove technológie. Valahol az irodalom, a képzőművészet, a konceptárt, a film és a digitális technológia művészet által behatárolt, vagy inkább megnyitott területén mindegyik vonzásában, de egyikkel sem azonosan épp megjelent egy új kifejezési lehetőség, amit egyesek már művészetnek, mások alantas szemfényvesztésnek tartanak. Nekje na področju literature, likovne umetnosti, konceptualne umetnosti, filma in digitalne tehnologije, ki je v privlačnosti vseh omejena, bolje rečeno odprta, a nobena enaka, se odpira nova možnost, vendar jo nekateri imenujejo umetnost, drugi pa slepilo. Még egy passzust olvasok fel, a utolsó előtti. Fordulatnak vagyunk tanulni a művészetben és a technológiában. Sok talmi művészeti értékkel kevéssé bíró eredménnyel lesz dolgunk, de lesz olyan is, ami elmélyíti és gazdagítja világainkat. Priča smo revoluciji v umetnosti in tehnologiji. Opravka bomo imeli z umetniškimi deli majhne vrednosti, a tudi nekaj jih bo poglobilo in obogatilo naše svetove. Hvala lepa. Najlepša hvala, Andraž. Dajmo pristupiti naslednjemu sodelujočemu, gospod Jazbec, vaše mnenje. Vi verjetno niste napisali še z umetno intervenco pesmi. Ja, dober dan in lep pozdrav vsem skupaj. Hvala Dušan za povabilo. Nisem, ne utegnem napisati vseh pesmi, ki imam v glavi, kar še da bi se s tem igračkala. Szóval Jazbec úrnak nincs elég ideje még arra sem, hogy valamennyi verset, amit motoszkál a fejében leírná, hogy ezen túl még a mesterséges intelligenciával foglalkozzon. Nekaj istočnic za pogovor oziroma za razmišljanje. Tako bi rekel, zdaj s pojavom te umetne inteligence, ki seveda ni inteligenca, umetna je, to je bistvena zelo razvita aplikacija, ena bi rekel hiperrazvita verzija internetnega brskalnika. Po eni strani je to neko silovito navdušenje, ena izjemna fascinantnost nad domnevnimi možnostmi, zmogljivosti te umetne inteligence. Arthur Clarke, ki je eden izmed klasikov znanstvene fantastike, pravi v svojem 3. zakonu o tehnologiji, da je izjemno razvita tehnologija na meji čudeža. Tako nekakšen vtis nastaja danes po eni strani ob tej umetni inteligencii. Szóval ő úgy gondolja, hogy a mesterséges intelligencia egyáltalán nem intelligencia, hanem egy hiper módon kifejlesztett böngésző,
és persze ez hozhat faszcinációt, vagy pedig másabb érzéseket is. Arthur Clarke harmadik törvényében azt mondta, hogy ami ilyen hiperkifejlett, az mindig a csodának a szélét súrolja. Po drugi strani smo priča pa seveda nekim frankensteinovskim obupavanjem nad umetno inteligencijo, ki je tako destruktivna, ki bo razničila, dehumanizirala človeštvo, človekovo kreacijo in neko njegovo osnovno bit in smisel kot tako. Mislim, da je tudi to pretirano. A másik szélsőség, az elsőt, amit említettünk, a csodálat, a másik pedig a Frankensteini kételkedés és ez a disztopikus elképzelés, hogy ez fogja tönkretenni majd az emberiséget, és ez dehumanizálja az embert teljes mértékben. Zdaj, če sem malo bolj konkreten v par poudarkih, resnica je verjetno nekje vmes. Torej, kar je kolega pravkar kazal, te slike, ki jih je izdelal program umetne inteligence, seveda v umetnosti, likovni umetnosti, jaz mislim, da je kar en velik prostor za najrazličnejšo imaginacijo, ustvarjanje nečesa, česar človeška pamet še ne zmore ali pa nima toliko domišljije. Čeprav jaz sem tu deloma zadržan, del tega mene spominja na tako imenovane inštalacije v umetnosti, inštalacije, ki za mene niso osebno neka umetnost in kadarkoli sem bil na razstavi, kjer so bile inštalacije, se mi malo čudno zelo vse skup, pa bom zelo povedal. Az igazság biztos két szélsőség között van, szóval ezeket a képeket, amelyeket most láttunk, ez persze egy program készítette, és ő úgy gondolja, Jászbec úr, hogy a képzőművészetben nagyon sok hely van még az imagináció számára, szóval úgy gondolja, hogy az emberi ész, illetve az emberi ész nem képes ilyen széles, nincs ilyen széles képzeleti kapacitása, mint például az mesterséges intelligenciának, és hogy ezek a dolgok inkább ilyen installációkra hasonlítanak, illetve emlékeztetnek, ami őt, amikor galériákban látott ilyesmit, sosem fascinálta teljes mértékben. Naprej prevajanje. Jaz mislim, da so ti programi umetne inteligence, ne poznam profesionalnih, tudi jaz ne dušam, jaz mislim, da so uporabni do neke mere pri tekstih, ki so stilsko nezahtevni in enostavni. Lahko so kvalitetni, pa govorimo o stilsko nezahtevnih tekstih in seveda so v tem smislu verjetno uporabni, če avtor ne obvlada najbolje nekega jezika tujega, v katerem bi pisal, je to verjetno uporabno, se prevede in potem mora avtor temeljito dvakrat, trikrat prebrati, da izpili. Kar se pa tiče nekih zahtevnih romanov in podobnih tekstov, jaz mislim, da ta umetna inteligenca tukaj ni uporabna. Oziroma drugače rečeno, uporabna je v tem smislu, da založbe producirajo pogrošno literaturo, ki je malo vredna in s katero potem zasujejo trg. To se nam pa že danes dogaja. Recimo, ne bom navedel imena, ampak ena slovenska založba, ki na veliko izdaja, recimo temu žepne knjige, spremljam, berem ne, ampak najmanj 10 let, ko vzamem v roke prevod, po 3 stavke vidim, da je prevod za nič. Torej, neuporabno je nič novega v tem segmentu. Ami a fordítás területét illeti, Jászbec úr azt gondolja, hogy bizonyos dolgok esetében, szövegek esetében ez használható dolog, nem igényes szövegek esetében főleg, de egy igényes irodalmi mű fordítására biztos, hogy ez nem megfelelő. Nagyon jól jön egy ilyen közvetlen kommunikációban is, vagy pedig egy olyan egyszerű szöveg esetében, amit a szerző akkor még átnéz, átír, belenyúl. Szóval jól jön biztos azoknak a kiadóknak is, akik ilyen igénytelen
irodalmat vagy könyveket adnak ki, mert ő többet ilyet lát, néha belelapoz csak, és elolvas 2-3 mondatot, és látja, hogy a fordítás nem ér sokat. Ezeknek biztos, hogy jól jön. Ustvarjanje oziroma novih besedil, poezije, proze z umetno inteligenco, morda za neko povprečno poezijo ja, ne, ker poezija itak ubira svoja pota, pravila slovnična ne veljajo, ki je posebej in tako naprej. Morda v tem smislu ja. Za kakšne resnejše tekste jaz mislim, da ne, niti literarne, niti kakšne strokovne, znanstvene, ker če tudi tisto, kar recimo napiše umetna inteligenca na osnovi nekega zelo velikega fonda gradiv, ki ga ima, lahko zgleda spodobno, ampak je tako, bom rekel, kot če bi po domače rekel, okroglo in na vogale. Lepo je napisano, prebereš, ampak od tega nič nimaš, ne? Nič novega ne zveš, ker ne moreš, ker ni dodane vrednosti, ampak je izbir tistega, ne? In še ta izbir je bolj kot ne ponesrečen. Tako da jaz mislim za to resnično kvalitetno ustvarjanje v literaturi, morda za kakšno pomoč, ampak še tisto posebej ne. Illeti, lehet, hogy ilyen átlagos versek írásánál lehet rátámaszkodni, de komolyabb szövegek összeállításában nem. Így jól nézhet ki egy ilyen szöveg, ha ránézel, vagy így kicsit beleolvasol, de semmi újat nem hozhat. Ő úgy gondolja, hogy nincs az ilyen mesterséges intelligencia által összeállított szövegnek semmi hozzáadott értéke. Úgyhogy lehet segítségül használni, de semmi komolyabbat nem hozhat. In še zadnji poudarek, mislim, da je treba vse skupaj imati z eno veliko dozo kritičnosti, se zanesti na lastno ustvarjanje, na lastno ustvarjanje potencial, če človek zmore in če ga ima, ne. Slej ko prej pa bo to orodje postalo uporabno, tako recimo kot je danes internet, brskalnik, pišeš nek tekst, veš, da je recimo, ne vem, ne, Dostojevski nekje v svojem enem delu rekel, če bi se ukvarjal z vsakim psom, ki vame laje, ne bi nikamor prišel. Ne. Bog ve, če bi lahko to sam našel. Tak brskalnik ti bo hitro našel, nekaj podobnega, ki več pa mislim, da ne. És kritikusan kell hozzáállnunk, úgy gondolja, hogy böngészésre, mint az internet most arra szolgál, hogy például Dostoyevskitől keresünk egy mondatot az írásaiban, ezt gyorsabban még tudjuk találni. Ilyen szempontból felhasználható lesz, de különben meg, hogy komolyabb szövegeket írjon nem. Hvala, gospod Jazbec. Kot vidimo, so mnenja dokaj podobna, mogoče bomo v nadaljevanju od gospe Sare Špelec izvedeli kakšno revolucionarno misel. Sara, ti si prej omenila, da si doktorat napisala z umetno inteligenco, oziroma da je o tej temi doktorat. To je bil začetni hec, zdaj pa nekaj čisto resnega. Gospa Sara jamči, da ni robot, da je čisto prava. Ji je pa ta inštalacija na mizi rahlo sumljiva, tako da bodite pozorni. Szóval ez egy vicc volt, hogy ő a mesterséges intelligenciáról írt doktori munkát, és most ő azt mondja, hogy Szára nem robot, de ez az installáció itten az asztalon, ez nagyon furcsa, hogy vigyázzunk, hogy ez mi lehet. Me veseli, da sem vzbudila zanimanje. Örülök, hogy fölkeltettem az érdeklődést. V nadaljevanju pa se nikar ne nadejte česa podobnega. A folytatásban ne reménykedjenek, hogy így fog ez kinézni. Skratka, živimo v enem zelo zanimivem svetu, Nagyon érdekes világban élünk, kjer se politični vrhovi bojijo umetnikov, ahol a politika fél a művészektől,
Umetniki pa se bojijo umetne inteligence. A művészek pedig félnek a mesterséges intelligenciától. In zdaj, ker je bil naslov povezan z založništvom, lahko govorim samo o svojih založniških izkušnjah, ki so pa uredniške narave. És mivel a címben már meghatároztuk, hogy a mesterséges intelligenciáról a könyvkiadás terén fogunk beszélni, most ebben a témában persze szerkesztőként tudok beszélni. Zdaj, dejstvo je, da je orodje, ne glede na to, da ni popolnoma zanesljivo, da ima svoje pomanjkljivosti, da je čisto dovolj dober ta naš ChatGPT, tudi tisti neplačljiv, da si predstavljam, da bi krasno opravil delo tehničnega urednika. Torej povedati, kako postaviti strani, kako sestaviti knjigo po tehnični plati. Szóval én úgy gondolom, hogy mivel ez a mesterséges intelligencia nem teljes mértékben megbízható dolog, ez a ChatGPT is például szerintem egy nagyon jó dolog lenne tördelésre, vagy ilyen műszaki szerkesztésre egy könyvkiadáskor. Ampak tukaj gre tudi za vprašanje recepcije. De a recepció kérdéséről is szó van ilyen esetben. Zdaj, če smo mi angleško govoreči oziroma če uporabljamo za potrebe umetne inteligence angleški jezik, potem imamo tako ali tako vesoljno prednost pred kako slovenščino, recimo. Hogyha az angol nyelvet használjuk, ugye az mesterséges intelligencia esetében, akkor már mindjárt előnyösebb helyzetben vagyunk, mint hogyha a szlovén nyelvet használjuk. Če pa si zdaj predstavljam enega slovenskega urednika, ki slovenskemu avtorju mora dati nek lahko zelo smiseln, lahko zelo važen nasvet in je povezan s poprejšnjimi izkušnjami, ki jih ima s tem avtorjem, ne, in gre za en luciden namig, to je tisti preskok, ne, za katerega se sprašujemo, ali ga umetna inteligenca lahko brez človeške pomoči naredi, ta trenutek. Potem se pa sprašujem, torej urednik konkretno svetuje avtorju naredi to pa to, česar prej nisi, da boš bolj prepričljiv za bralca. Tega si pa ne predstavljam, da bi znala umetna inteligenca, govorimo ta trenutek, ker ne vemo, kaj bo čez stoletja oziroma desetletja, ampak ta trenutek si ne predstavljam, da bi umetna inteligenca tudi v angleščini ne znala opraviti to vlogo zares dobro. Szóval most ő egy példával élt itt, hogy például a szerkesztő azt tanácsolja az írónak, akit már többször kiadott, hogy ezt csinált úgy, hogy az olvasóközönségre ilyen hatást gyakorolj, akkor ezzel a kérdéssel a mesterséges intelligencia nem tud mit kezdeni. Mert hiányzik itt ez az emberi tényező. Ő persze most ebből a pillanatnyi szemszögből beszél a most rendelkezésre álló mesterséges intelligenciával kapcsolatban. Persze lehet, hogy ez 100 év múlva teljesen másképp fog kinézni. Ja, ampak čez 100 let nas ne bo. Zdaj, ne morem biti toliko domišljavati, da rečem, kaj bo čez toliko in toliko let, tudi nisem dovolj neumetno inteligentna, da bi si lahko tako izjavo privoščila. Moje izjave so zelo pavšalne in nestrokovne. No, to... Szóval én nem tudok most persze, nem vagyok sem annyira intelligens, sem nincs annyira ilyen mesterséges intelligenciai képességem, hogy előre látnám a dolgokat, hogy mi lesz 100 év múlva, hanem az én nyilatkozataim persze ilyen átlagosak. Mogoče zaključim s tem, da ne bom predolga, da se mi zdi oseben fenomen, zelo zanimivo se mi zdi, da se bojimo nečesa, kar je v resnici Google na steroidih.
Ja, ne vem, kako ne drugače. In ima toliko različnih podatkov v sebi, saj ne vem, odkot vse črpa. Ne vem, kaj vse so zakupili, katere baze vse, ampak jaz bi rekla, da kot rečejo naši južni bratje, nemaš to nema. Ampak hkrati se mi pa zdi, da je vse to nastalo po človeški plati. To je vse človeško znanje vnešeno v ta sistem, ki ga zdaj uporablja umetna inteligenca. In a se bojimo tudi tega človeškega, vse preveč človeškega, ki nam bo nadvladalo, zato ker mi več ne bomo človeški in bo umetna inteligenca pri tem, ko smo mi vse bolj robotizirani, umetna inteligenca pa bo postala bolj človeška od nas. To se mi zdi en tak zanimiv paradoks mogoče. Szóval én úgy gondolom, hogy nem kell félni, mert most félünk a mesterséges intelligenciától, hiszen ez egy felturbózott Google lényegében. És persze most az is a kérdés, hogy honnét merítesz, hogy milyen adatbázisok állnak a rendelkezésére, és mi mindent iktatott be az ember, honnét meríti ezeket az adatokat, ez a szerszám lényegében. És én úgy gondolom, hogy itt az a lényeges kérdés, hogy félünk-e az emberitől, mert attól tartok, hogy, illetve az történhet meg, hogy a mesterséges intelligenciától azért fogunk félni, mivel nem leszünk mi már eléggé emberiek, és a mesterséges intelligencia fog emberibb lenni, mint mi. Ez szerintem a lényeges kérdés. Pa hvala naši čudoviti tolmački, ki je ne more nadomestiti nobena umetna inteligenca. És köszönöm a tolmácsnak, akit nem helyettesíthet semmiféle mesterséges intelligencia. Köszönöm szépen, hvala. Najlepša hvala, doktorica Sari Špelec, za njen prispevek. Mogoče v tem bi komentiral nestrokovnost. Saj verjetno lahko vsi govorimo strokovno ali nestrokovno, mislim, da tudi programi nastajajo iz istega stališča, strokovnega ali nestrokovnega. Napovedujem Borata Kombača. Izvoli, beseda je tvoja, tebe lahko tikam. Jaz sem se pravzaprav z vsemi štirimi boril, da na tej okrogli mizi ne bi sodeloval. Predvsem iz več razlogov. En razlog je, delam v knjižici in umetne inteligence v takšni obliki v člankov, je na milijone in se tako malega počutim ob tem, se mi zdi, da tako malo vem. Ampak mogoče bi šel v eno drugo smer. Prej je bila omenjena fotografija. Ko je bila prva fotografija predstavljena, je nastala vse splošna panika, da bo slikarstvo zamrlo, da slikarstva ne bo več, da je slikarstvo konec. Ampak kaj se je zgodilo? Ena drugo, torej fotografija je celo obremenitila slikarstvo in obratno, slikarstvo je vplivalo na fotografijo. Pred leti, ko je bil internet še v povojih, smo v okviru dnevu knjige na pobudo pisatelja Zdenka Kodiča pisali internetni roman. Teoretiki interneta bi se zdaj smejali, to je kot nek dinozaver, že tale roman, ampak vseeno meni je zanimiv ta vidik, namreč, ko smo pisali roman, smo se zavedali, da uporabljamo orodje in to orodje vplivalo nazaj na nas. Tako da jaz si rečem, da verjetno tudi zdaj, če pišem pesem, tam v nekem vrabčko pečivka, je nekje v ozadju. Nekje v ozadju je ta umetna inteligenca. V človeku se je nekaj spremenilo.
sam zelo rad igram spletni šah s kom, z nasprotnikom. In zgodi se, da moj nasprotnik, da dobimo opozorilo, da uporablja računalniški program. In se jaz zdaj dilemi, ali naj jaz tudi uporabim računalniški program in potem midva tekmujeva, kdo ima boljši računalniški program. Nekaj druga je, če bi bila ta bila tista, ki bi ta program ustvarila, ne? Tisto bi bilo nekaj druga, ampak to pomeni, da se je človeku nekaj zelo premaknilo, ne? Torej, ni samo tisto, kako mi uporabljamo umetno inteligenco, ampak kako ona vpliva na nas. Malo sem predolgi za zvedeti. Szóval ő azzal kezdte, hogy amikor megjelent az első fénykép, akkor is egy pánik keletkezett, mert azt gondolták, hogy vége lesz a festészetnek. De láttuk, hogy a fénykép nem mesítette lényegében a festészet terét, és a festészet is kihatott a fényképre. Úgyhogy ezt is szem előtt kell tartanunk, amikor a mesterséges intelligenciáról beszélünk. Volt egy olyan eseményen, ahol Zdenko Kodrics író kezdeményezésére írtak egy ilyen internetes regényt, és amikor írók ezt írták, akkor tudatában voltak annak, hogy ez a szerszám lényegében kihat rájuk, hogy hatással van rájuk, és ő úgy gondolja, hogy amikor ő verset ír bármi témáról, akkor háttérben tudatában van annak, hogy az emberben valami megváltozott. Véglegesen valami történt az emberben, és kérdés az, hogy ez a változás hogyan fog kihatni az emberre, szóval ránk. Ő sakkozik az interneten, és néha az ellenfél esetében látja, hogy számítógépes programot használ. És akkor ő most dilemmában van, hogy most ő is alkalmazza a számítógépes programot, vagy ne. Illetve az ellenfelének jobb programja van, mint ő neki, és akkor ő veszíteni fog. Szóval ki lesz jobb? Szóval most ők játszanak, vagy a számítógépes programok vetélkednek egymás között? Zaključil pa z nekaj mislimi, ki sem pravzaprav ampak tam so na mojo srečo, smo lahko prej napisali referate, da čem se boljše znajdem kot tako. In kaj se je zgodilo? Začel sem pisati krajši referatek in spremenil se je na koncu je ostala pesem. To mogoče malo ponazori, kar sem prej govoril. Bom zelo počasi, prav nima. Szóval most ő egy olyan szöveget fog felolvasni, amelyet egy másik beszélgetés alkalmával írt, mivel ott is a mesterséges intelligenciáról volt szó, de ott fölkérték, hogy írásos formában fölkészülhetett a hozzászólásához, és amikor ő ezt a szöveget elkezdte írni, akkor a végén látta, hogy a szövegből vers lett. Ta superinteligentni in supersenzorični računalnik je predelal vse vidike trenutka. Ez a szuperintelligens és szuperérzékeny számítógép földolgozta a pillanatnak minden árnyalatát. Vse resnice in laži človeške zgodovine. Az emberi történelem valamennyi hazugságát és igazságát. So predzgodovino. Az őstörténetet. Sprocesiral je vse snovne in nesnovne, logične in kaotične kombinacije vidnega in nevidnega vesolja v makro in mikrosmerih. No, to bi vas bolj prosila, Sprocesirajo vse ne, tekst mi boste dali, jaz vidim na koncu, ko preberete, bom jaz videla, bom lažje.
kérem a szöveget, Tako, mert jasno. könnyebb lesz, ha nézem, és úgy fordítom. Sprocesira vse snovne in nesnovne, logične in kaotične kombinacije vidnega in nevidnega vesolja v makro in mikrosmeri. Ima ključ do največjih skrivnosti človekove podzavesti. Zaznal in izkristaliziral je vse čustvene in čudne odtenke. Celoten razpolnjen naboj erotičnih dražljajev, arhetipov, mitov, naključij, preverjenih in utopičnih projekcij prihodnosti, domišljije, sanj, nesmislov, igre zaradi igre. Sposoben mimikrije brez škivo, življanja v kogarkoli in v karkoli. Lahko misli in množi samega sebe v neskončnih variacijah, napakah, odklonih in se odlično znajde tudi v dimenzijah zunaj časa in prostora. Ta superinteligentni in supersenzorični računalnik razume vse, razen tega, kako je mogoče, da se je, kljub temu, da je prebral in ponotranil vso poezijo sveta in obesedil vse, kar se obesediti da, pod njegov zapis podpisal pesnik. No, v tem primeru bi bila zdaj zelo vesela, da bi umetna inteligencija zdaj to prevedla na brzino, ne? Težko. In bi jaz to samo lepo tako malo skorigirala. Onda možda nagyon jó lenne, hogy most a mesterséges intelligencia ezt nagyon gyorsan nekem így lefordítaná, és akkor így könnyebb, sokkal könnyebb helyzetben lennék, mint most így. Szóval ez a szuperintelligens és érzékeny számítógép a valamennyi tárgyi és nem tárgyi logikus és kaotikus kombinációját a látható és a láthatatlan űrnek makro és mikro irányokban processzuálta. Megvan neki a kulcsa az emberi tudatalatti legnagyobb titkaihoz, észrevette és kikristályosodott benne minden érzelmi és érzéki árnyalat, az erotikus, mik ezek az erotikus dražljajkájszotó, nem tudom, mozzanatokat mondok, teljes palettája, archetipek, mitoszok, a jövőnek a utopikus projekciói, a képzelet, az álmok, az értelmetlen dolgok, a játszmák, lényegtelen játszmák, képes mimikrire, képes beleélni magát mindenkibe és mindenbe. Gondolkodhat, gondolkodik, végtelen variációkban jelenik meg, föltalálja magát az időn és a téren kívüli dimenziókban. Ez a szuperintelligens és szuperérzékeny számítógép mindent megért azon kívül, hogy lehetséges az, hogy mindannak ellenére, hogy mindent elolvasott, az valamennyi verset a világon, és mindent megírt, amit megírni lehetséges, hogy a szöveg alá egy költő írt alá. Hvala Borutu Bombaču za njegov prispevek. Hvala Borut. Naslednjega pozval k besedi Gregorja Lozarja. Kolega, imaš nekaj konkretnih zapovedati na to temo, koliko vem? Dobar dan. Jaz sem včeraj mogel kapčo rešiti, da potrdim, da sem človek, pa mi ni uspelo, tako da mogoče sem zgodil. Nekje v 80-ih letih je Andrej Brvar
precej znan slovenski pesnik, napisal v polemiki proti starejšim, bolj političnim kolegom, da je napisati pesem enako kot narediti čevlje. 40 let kasneje se ljudje še vedno hodujejo, ker si knjig ne morejo obuti, ko dežuje. Szóval a 80-as években Andrej Börvár maribori költő azt írta, egy polemikában, ilyen politikailag beidegződött írók ellen, hogy verset írni annyi, mint cipőt csinálni. De érdekes, hogy amikor esik az eső, akkor nem lehet fölhúzni a könyvet. Jaz bi se vseeno navezal na tradicijo dojemanja pesnika kot rokodelca. Én mégis ahhoz a hagyományhoz járulnék most hozzá, amely a költőt úgy érti, mint egy cipészt. Sem do določene mere redno uporabnik umetne inteligence. Én nagy mértékben használom a mesterséges intelligenciát. Uporabljam jo kot pri svojem delu na založbi in zanima me tudi kot umetnika. Használom, amikor szerkesztői munkát végzek a kiadónál, és amikor művészként dolgozom akkor is. Danes bi rad spregovoril mogoče o 2-3 prastrahovih, ki se tu pojavljajo. Ma 2 vagy 3 ilyen ős félelemről beszélnék, amelyek ezzel kapcsolatban jelentkeznek. Prvi je, da od Platona naprej vemo, da so pesniki lažnivci, zdaj pa je možnost, da zvemo, da so ob tem še lenuhi. Platontól kezdve tudjuk, hogy a költők hazugok, na most a mesterséges intelligencia után azt is tudjuk, hogy lusták. Vprašanje je, zakaj bi nekdo plačal 40 € za roman, če ga avtor niti sam ni napisal, ampak je to zaradi namesto njega naredil stroj. Most az a kérdés, hogy a kiadó miért fizessen 40 eurót a vevő miért fizessen 40 eurót a regényért, hogyha ezt nem az író írta, hanem a mesterséges intelligencia alkotta meg. Ker se literatura včasih tudi plačuje, je mene to navdušilo in sem seveda v ChatGPT napisal, ljubi ChatGPT, napiši mi roman. És mivel az irodalmat meg kell fizetni, azért én beírtam a ChatGPT-be, hogy kedves GPT, írjál nekem egy regényt. Ni mi ga. És nem írt. Je pa rekel, da mi pri tem lahko pomaga, ampak razvoj junakov, razvoj zgodbe, razvoj celotnega romana temelji na mojih odločitvah. De azt írta vissza, hogy ebben segíthet, hogy hogyan fog kifejlődni a karakter, a téma, szóval a viszonyok, a személyek viszonyai egymás között, azt nekem kell megadnom. To je mogoče prva točka, ki bi izpostavil. ChatGPT je tu naslednik priročnikov, za pisanje je naslednik. V tem smislu bi citiral Alena Lipuša, ki je na filozofski fakulteti diplomiral iz teme zelo bližne umetni inteligenci in je v enem privatnem pogovoru rekel, največ boš imel od umetne inteligence, če pristopaš do nje, kot pristopaš k profesoru na konsultáciách. Szóval Alan Lipus mondta nekem, aki ezzel a témával foglalkozik, hogy legtöbbet tudsz ebből kihozni, hogyha úgy fogod föl, mint amikor te a tanárhoz lépsz, és kérdezel tőle valamit. Ugyanez a helyzet ebben az intelligenciával is. Zdaj, ko imamo osnovo za roman narejeno, ko imamo zgodbo, ko imamo junake, ko imamo razvoj, je drugo vprašanje proizvodnje stila
Stil je to, kar se v literaturi jemlje za najbolj intimno in za najbolj individualno zadevo. Szóval, amikor már úgy összeállítottuk a regényt, hogy mi történik majd a hősökkel, mi lesz a történet, szóval még van a fonala, a dramaturgiája, minden, akkor a stílus kérdésével kell foglalkoznunk, és ez persze a legszemélyesebb dolog az irodalomban. Umetna inteligenca teži k konvencionalnosti, zato ni namenjena umetnikom. A mesterséges intelligencia konvencionális beállítottságú, és ezért nem a művészeknek van számva. Izziv umetnikom je, da to naravno danes premagamo in umetno inteligenco prisilimo k izvirnemu stilu. Szóval a mi dolgunk, hogy a mesterséges intelligenciát rákényszerítjük az eredeti stílus megalkotására. Tukaj se mi kažeta dve poti. És itt két út mutatkozik. Dušan je povedal anekdoto gospodu, ki v umetno inteligenco vlaga ogromno svojih tekstov. Zato, da se umetna inteligenca nauči njegov stil in bo v njegovem stilu znala pisati tekste. Már Dušan említett, nagyon sok energiát fektetett arra, hogy a szövegeit beiktatta a mesterséges intelligenciába, hogy ez megtanulja, hogy milyen az ő stílusa. Platon bi temu rekel, da podobe še en sloj podobe, še en sloj mimesisa. Szóval a Platon szerint még egy mimezési szintet iktatunk be ugye, a gépbe. Dobimo simulaker, posnetek umetnosti in vprašanje postane, če avtor, če subjekt tukaj notri izgine. Ez egy szimuláker, nem tudom magyarul, hogy mondjam. Szimulátor. A művészetnek a mása, és in kaj si rekel na koncu, prosim? Dobimo simulaker in vprašanje postane, če subjektu notri izgine. Aha, és az a kérdés, hogy a szubjektum ebben elveszik-e. Vrnemo se k vprašanju, ali je to sploh še umetnost, ali je to sploh še avtorjevo delo, ali je to zgolj nesmešna parodija. Most térjünk vissza a kérdésre, hogy ez most még művészete, hogy ez a szerzőnek a munkája-e, alkotása-e, vagy ez nem nevetséges paródia. Žal danes ni časa razmišljati o možnostih, ki se nam ponudijo na tej točki. Ma sajnos nincs időnk, hogy lehetőségekről beszéljünk, amelyek rendelkezésünkre állnak. Me pa zanima, kaj bi za ChatGPT-jem delal umetnik, kot je recimo Ionesco. De nagyon érdekel, hogy Ionesco mit csinálna a ChatGPT-vel. Mislim, da se zagad z tem, dokje je umetnik in odkje dalje je računalnik. Dokje sem upravičen podpisati delo, ki nastaja za pomočjo ChatGPT-ja, lahko začne reševati, če rečemo, da pisatelj ni več čevljar, ampak postane programer. Szóval az a kérdés, hogy most meddig művész a művész? Meddig, mi az a határ, amikor még a szerző aláírhatja a művet, mint a saját művét, akkor úgy gondolom, hogy az a kérdés is, hogy a művész cipésze most úgy változik meg, hogy a művész programer lesz. Žal danes ne morem razviti
vseh implikacij te teze. Most nem tudom ezt kifejleszteni, ezt a tézést ma. In zato bi se od vas poslužil. Elköszönnék önöktől. Okay. Gregor Lozar je bil znova. Napovedujem pa gospoda Petra Sulja. Peter, beseda je vaša. Tiéd a szó. Most így a pózna végére értünk, úgyhogy nagyon nem tudok följebb mászni. Azt szeretném mondani, hogy én a valódi intelligencia pártján állok. És ezzel majdhogy nem mindent megmondtam. Skratka, zelo smo prišli na vrh lestve in dvomim, da lahko priplezam še višje, ampak vam moram povedati, da sem jaz na strani prave inteligence. In s tem sem že skoraj vse povedal. Tulajdonképpen, ha az élő intelligenciával élő kapcsolatunk volna, mint ahogy mindnyájan kapcsolatban vagyunk, csak elveszítettük ennek a tudatát. Ha nem lennénk kapcsolatban, nem tudnánk így beszélgetni, nem volna nyelv. Ezek adott lehetőségek, amik az élő intelligencia által adódnak az ember számára. Skratka, če bi imeli stik z živo inteligenco, potem v bistvu ne bi imeli teh zagad. Čeprav je človek v stiku, vsak človek je v stiku z živo inteligenco, sicer ne bi imeli jezika. Ha ez a kapcsolatunk az élő intelligenciával, csak mutogatok, tapasztalt, átélt volna most is, föl sem merülne ez a mesterséges kérdés. Semmi szükség nem lenne rá. Ne bi bilo potrebe po umetni inteligenci, če bi v bistvu ta stik z živo inteligenco mi imeli ozaveščen in doživet. Szerintem az lenne az aktuális, hogyha most egy kerekasztalt tartanánk az élő intelligenciáról. Mert hogy ez a feladat, mióta ember van, azóta ez a feladat. Hogy ezzel a kapcsolatot ápolja, megtartsa a forrásával. Ezt tökéletesen elfelejtjük. Ez a veszélyes. Skratka, če bi mi imeli, zdaj bi morali v bistvu organizirati okroglo mizo o živi inteligenci. To je namreč naloga človeka, odkar je na svetu, da išče ta izvor žive inteligence. Vannak költők a csapatban, nyilván tapasztalatból tudják, hogy mire célzok, amikor azt mondom, hogy átélt kapcsolat az élő intelligenciával. Ha ez nem volna meg, egyetlen vers se születne meg, ami igazi. Med nami so tudi pesniki, ki iz izkušenj vedo, da kaj pomeni doživeti odnos z živo inteligenco. Namreč na svetu ne bi bilo nobene pesmi, če tega odnosa ne bi bilo. Hova lesz, miért tűnik el, miért vesztettük el ezt a kapcsolatot? Egy mesét idéznék, amit a dr. Böszörményi László előadásából veszek most át. Nemrégiben Budapesten az Antropozófiai Társaság felkérésére tartott egy előadást a mesterséges intelligencia és spiritualitás kérdéséről. Zakaj smo izgubili ta stik? To je osnovno vprašanje in zdaj bi vam v bistvu povedal eno pravljico, eno primero pravzaprav, ki jo je na predavanju v Budimpešti, kamor so ga povabili iz društva antropozofov, povedal gospod Böszörményi.
Volt egyszer egy király, živeo je kralj, egy háborúba kellett vonulnia, morao je u vojnu, otthon hagyta a terhes feleségét az anyjára bízva. doma je pustil nosečo ženo v skrbi svoje matere. Meghagyta, hogy értesítsék, ahogy megszületik a gyerek. In naročil je, naj ga obvestijo, ko se bo otrok rodil. Így is történt, megszületett, szép, egészséges fia lett a királynak, az anyja megírta a levelet, hogy az örömhírt közölje a királya. Skratka, zgodilo se je, točno tako, otrok se je rodil, bil je zdrav fantek in mati je izpolnila obljubo, kralju je napisala pismo. A küldönc elindult a levéllel, egy idő után elfáradt és leheveredett egy patakparton. Seo je šel s pismom, čez čas se je utrudil in se ulegel na bregu potoka. Az ördög kilopta a feje alól a levelet, Hudič pa je ukradel pismo izpod njegove glave és egy másikkal helyettesítette. in ga nadomestil z drugim, drugačnim pismom. A futár másnap odaadta a levelet a királynak, aki azt olvasta benne, hogy a felesége megszült, egy szörnyszülöttnek adott életet. No in naslednji dan, ko je kralj prebral pismo, je prebral, da je žena rodila, ampak je to nek monstrum, pravzaprav ta deček. Király nagyon elszomorodott, de válaszlevélben azt írta, hogy gondoskodjanak a gyerekről és az anyáról is addig, amíg ő haza nem ér. Kralj je bil zelo žalosten, ampak je vseeno napisal, naj poskrbijo za otroka in za njegovo mater, vse dokler se ne vrne domov. A futár elindult visszafelé, és félúton megint elfáradt, leheveredett. Srl se je vračal, spet se je utrudil in se ulegel, zaspal. És az ördög megint kicserélte a feje alól a levelet. No in vrag, hudič, je spet zamenjal pismo. Otthon a király anyja ezt olvasta a levélből, öljétek meg a gyereket és az anyját is. No in mati je potem doma prebrala, ubijte otroka in njegovo mater. Talán érezhető a párhuzam ezzel a tudati helyzettel, amiben ma általánosan élünk. Mogoče čutite sporednico z stanjem zavesti, ki jo imamo zdaj danes. Ez a hétköznapi tudat, amit most mi itten használunk, ez valahol érintkezik a forrásával, azzal a bizonyos eleven intelligenciával, de az érintkezési pont kontrollálatlan, nincs átélve. Alszik a futár. Skratka, ta naša vsakdanja zavest, ki jo mi zdaj tu prakticiramo, se stika z izvorom, z živo inteligenco. Ta stik, ta sl, ki spi, pa ni kontrolliran. És addig, amíg ez a mai ember nem dolgozik azon, hogy ezen az érintkezési ponton tudatosan jelenjen meg. Tehát tudatos legyen a forrásban is, fölérjen tudatosan a forrásig is, addig ebben a pontban, ahol elalszik, ott az ördög mindig ki fogja cserélni az üzenetet. És jöhetnek ilyen fals üzenetek, mint amiből állnak gyakorlatilag az élet nagy területein tapasztalható üzeneteink. In dokler človek ne dela na tem, da se zavestno pojavi, da vzpostavi zavest na tej stični točki, da prodre do tega izvira z razvito zavestjo, do takrat bodo seveda se pojavljale te lažne novice,
ki jih tudi mi sami vidimo na vseh bistvenih področjih našega življenja. Szóval azt javaslom, hogy folytatjuk majd egyszer valahogy ezt a projektet, meg a barátkozást, akkor legközelebb az élő intelligenciát próbáljuk elérni, megközelíteni. Priporočam, če bomo nadaljevali ta projekt in prijateljevanje, da bomo poskušali vzpostaviti stik in se dotakniti žive inteligence. Bravo. Hvala, gospod Suli. Vsekakor bomo projekt nadaljevali in prijateljevanje med slovenskimi in madžarskimi umetniki. Bi pa seveda sedaj se zahvalil vsem sodelujočim na okrogli mizi za njihov prispevek in seveda v duhu demokracije, čeprav že zamujamo pol ure in bi pozval k temu še, da vzdržimo. Na vrsti bo film gospoda Andraža Dera in pa kasneje recitali. Recitale bomo vse posneli za našo televizijo in zdržimo, imejmo energijo, vmes si vzajemo za kavo čas. V duhu demokracije pa seveda pozivam publiko, če ima še kakšno pripombo, kakšno je misel na umetno inteligenco in umetnost literaturo. Péter, köszönjük, folytatni fogjuk a beszélgetést is, meg a barátkozást is. Köszönjük a hozzájárulásukat itt most ezen a beszélgetésen. Következik Dér András filmje, de közben vegyünk egy kis lélegzetet, ígyunk meg egy kávét, tartsunk ki, demokratikus szellemben, de még most előbb megkérdezném, hogy van-e valakinek hozzászólása az elmondáshoz.